Yeah. Shot bass. Akár egy filmre úgy emlékszem, kisgyerekként régen. Fogalmam sem volt az élet milyen négykeréke. Mégis néztem, s láttam, szinte faltam minden dolgot, ami a járgányokról szólt. Haver, én attól voltam boldog. Szekereket szerkesztettem, mint a féle nebuló. Autóból csapágyból meg autó. Saguruló, csörgő, zörgő, ütött, kopott tákolmány. Egy szál kormány nélkül repített keresztül az utcán. Ha zúgott, ha fújt, az utak szélén ültem. Autókkal ébredtem és autókkal szenderültem álomra, mert számomra csak a sebesség létezett. S az ember már kiéhezett, mindegy milyen a gépezet. A cseles kis kétengeres frankon teljes gázzal. Szakadéknak hátszélben 2 perc alatt 100-zal. Száguldott a szellőszárnyas, bár a cél még távol. Cseppet sem érdekelt, hisz kárpótolt a sebesség mámor. Mindenki ezzel vádol, a kilométer óra is csak lehúny szemmel számol. A gumi lángol, az autó szinte táncol, a lábam le nem száll a gázról. Sebesség mámor. Mindenki ezzel vádol, a kilométer óra is csak lehúny.